Mi az? Az fake. Ezért jön, és így nyomja, nem megy tovább. Gyere. Ez a gyerek. Hallottad? Itt a vízlámpal. Nézd meg a víz. Elég. Ez kemény. Látod? Szél nem megy. A víz. Megkóstoltad, ugye? Lehetem. Szerencsém van, hogy nem haltunk meg. Még nem engedi, hogy nyitja. Még nem. Fastened until the captain has turned off the fasten seatbelt sign and the aircraft has come to a complete stop in its final parking position. I remind you to keep all mobile phones turned off while the seatbelt sign is still on and smoking is only allowed in the designated smoking area. And I'm Mr. Csaba Horváth and the crew, thank you for flying Wizz Air. We hope you enjoy the flight with us and look forward to the pleasure of serving again soon. We wish you a very pleasant stay with Orlando if this was your return flight and have a safe journey back home. See you next time. Goodbye.
Hölgyeim és uraim, üdvözöljük Önöket repülőterén saját biztonságuk érdekében. Kérem, maradjanak mindaddig ülőhelyeken becsatolva, amíg az erre utaló tabló világít és a repülőgép a végső parkolóhelyre vehet. Kérem, hogy mobiltelefonjaikat legyenek kikapcsolva, amíg az üveg becsatolására utaló tablók végignek, ami dohányozni csak az arra kijelölt helyeken lesz lehetőségük. Horváth Csaba kapitány úr és a szegényleg most búcsúzik Önöktől. Köszönjük a javízerfállatot, reméljük kellemes útjuk volt velünk, és hogy hamarosan viszontláthatjuk Önöket, akár más járatainkon is. Nagyon kellemes időtöltést kívánunk Önöknek Svájcban, egy szép napot, a viszontlátásra! Majdnem másfél óra. Hát 1 óra, 5, mondjuk 2 óra. Nem sok. Kocsival egész nap. Nem? Hát igen. Emlékszem, amikor egyszer kocsival jött. Ó, hát kocsival veszem. Mert az nem annyira. Hát az, hogy kéne, De jobb, mint